Legyetek üdvözölve AG Motors Company-nál, megjöttek az új gépek, gyertek, megmutatom. Nem ez, mert ez már elkelt, hanem 2009-es 37 000 kilométert futott legendás A2-vel vezethető Honda Shadow VT750, ugyebár injektoros, nagyon különleges szín, 2 500 000, azt hiszem. Aztán van itt egy Triumph Racket 3 különlegesség, ez 2006-os 27 000-et futott 3 félér, és van itt egy 2015-ös Phantom Black Spirit 2015-ös 37 000 vagy 38 000 kilométer és 2 700 000 forint. Mindegyik ilyen nagyon felextrázott, sok kis apró extra. Gyertek és vegyetek motort a AG Motors Company-nál.